magányosan. Magányosan ülök a gátoldalon. Minden bánatomat sírásba folytom. Csak gördülnek le a könnyek az arcomon. Hangos zokogásom, csak én hallhatom. Elképzelem, ahogy leülsz mellém, karodat a vállamra tevéd, és azt suttogod fülembe, hogy ne aggódjak, minden rendben. Persze illúzió mindez csak, az egyetlen társam egy gólya a távolban. Senki sincs ott, csak ő meg én, meg a jóisten, ha föntről lenéz. Felnézek az égkék egére, egy kis vigasztalást remélve, de az egyetlen, amit láthatok, egy szív alakú felhő ábrázatot. Hát ez nem vigasz, ez nem az, így csak még jobban fáj. Szívem halkan suttogja, hogy örökre elhagytál. Nincs más vigaszom így, mint a táj, a növények illata s a napsugár. Szemeimmel a környéket végigpásztázom, s szívem magányos lüktetését csöndben hallgatom.